Következő párosításban 97 kg-os nagyetendő következő Ykma Koreából ellenfele Nurgaulek Bekanov, Kazakhstan. The next match is on the level B, 97 kilos for final Ykma Korea and Nurgaulek Bekanov, Kazakhstan. Az átszörnyegen technikai tussal győz 61 kg-ban Japánból Takara Shuda, the winner at the match from Japan, Takara Shuda. 97 kg-ban folytatjuk a küzdelmeket az átszörnyegen. Szlovákiából érkezik piros mezben, Batüke Csaturo. Ellenfele Georgia kék mezben, Merada Szulejmánisvili. The next bout at the match A at 97 kg, wrestler number 1, Čeyrek from Slovakia, Batüke Čaturo. Саймадан мыкты үй интернети жана TV менен бирге жайды карай. Интернет секундасына 300 жана 500 мегабитке чейин. Ылдамдыгы тим эле кайф. 220дан ашык телеканал. Ар кандай табит үчүн. 5 онлайн кинотеатр. Тасмалар, сериалдар жана мультфильмдер акысыз. Куаттуу гигабиттик Wi-Fi роутер акысыз. Баасы айына 1080 сомдон баштап. Тез арада билдирмеңизди калтырыңыз. A díszőnyében 61 kg-ban Azerbajdzsán személyezi Kazakhstan ellenfele Szent Antonigros Egyesült Államok. Mondom eddig a next match is Azerbajdzsán személyezi Kazakhstan Anthony Ross, USA. Szent Anthony Gross 10-0-ás győzelemmel hozta le a negyeddöntőt. A kazak ilyeskedjelmi 10-0-ra lett az amerikai Seth Gross a 61 kg-os negyeddöntőben. Az olimpiai bajnok Ártásonyról technikai tussal Alexander Mochnyi.
The winner by SMNG from technical foul from Brazilian Ahmed Tajudino. A díszfilmeken 57 kilogrammal folytatjuk. Adilen Almukamedov érkezik Kazahsztánból, ellenfele pedig Azerbajdzsán képviseli Iszlám Bazsárkánov. Ott szészülnek ebben a